A Bedei csatára emlékeztek ma a város vezetői, civil szervezetek, intézmények. A csendes koszorúzásról is beszámolunk mai híradónkban, de előtte nézzük további híreinket röviden. Négy év javítóintézet késelésért döntött a Budapest környéki törvényszék. Szakmai napot szervezett a Szentkereszt Katolikus Általános Iskola és Óvoda. És a népi gyógyászat felé kell fordulnunk, hangzott el egy előadáson a Művelődési Központban. A Ceglédi Városi Televízió pénteki híradóját látják, jó estét kívánok! Az önkormányzat, intézmények és civil szervezetek is elhelyezték ma délelőtt koszorúikat a Bedei csata emlékhelyén, valamint Percelmór malomtéri szobránál. 171 évvel ezelőtt Percelmór tábornok csapatai Szolnok felül érkeztek, és vették fel a harcot az Oettinger tábornok vezette osztrák csapatokkal a Bedei városrészben. Délelőtt a Bedei, vagy ahogyan sokan emlegetik, a pálnapi csata emlékhelyénél gyülekeztek mindazok, akik néma főhajtással tették tiszteletüket a 171 évvel ezelőtti csatában résztvevő magyarok emléke előtt. A néma koszorúzás kezdetén Ócsai Tibor református lelkipásztor idézett egy zsoltárból. De jelt adtál az istenfélőknek, hogy megmeneküljenek az íj elől. Segítsen jobbod, és hallgass meg minket, hogy megmenekülhessenek kedveltjeit. Az emlékhelynél a város önkormányzata, az Ungvári László kereskedelmi és vendéglátóipari szakgimnázium és szakközépiskola, a Török János mezőgazdasági és egészségügyi szakgimnázium és szakközépiskola, a Szent Kereszt Katolikus Általános Iskola, a Református Egyház és Iskola, a Dózsa György Honvéd Nyugdíjas Egyesület, valamint a Városvédő és Szépítő Egyesület képviselői helyezték el koszorúikat. Nem csak a Bedei emlékműnél, Percelmór malomtéri szobránál is elhelyezték az emlékezők virágaikat, emlékezve arra, hogy 1849. január 25-én Percelmór tábornok csapatai Szolnok felől érkeztek és vették fel a harcot az Oettinger tábornok vezette osztrák csapatokkal a Bedei város részben. Az osztrákok megfutamodtak Percel irányába. Négy év javító intézeti nevelése ítélte a Budapest környéki törvényszék csütörtökön azt a fiatal lányt, aki megkéselte apját és nevelőanyját egy évvel ezelőtt Csemőben, írja az MTI. Bűnösnek mondta ki a bíróság emberölés büntetének kísérletében azt a fiatalkorú lányt, aki tavaly január 24-én reggel csemői otthonában egy meghiúsolt szökési kísérlet után összeszólalkozott az egyik családtagjával, majd megöllek titeket felkiáltással kést fogott, és édesapját egyszer mellbe, az ő segítségére siető mostoha anyját pedig egyszer vesetájékon szúrta. A hatóságok a lányt előbb egy ceglédi, majd egy fővárosi pszichiátriára szállították, később javítóintézetbe került. A fiatal lány sikertestvére viselkedése miatt a szülők korábban már többször pszichiáterhez fordultak, ennek annyi eredménye lett, hogy nyugtatót írtak fel a gyerekeknek. A szülők többször hívtak mentőt, rendőrt, már 2018 őszén kérték a gyámhivatalt, hogy a gyerekeket helyezzék el a családtól máshová. A késelés előtti hetekben többször intézkedett a családnál a gyámhatóság és a rendőrség. A Budapest környéki törvényszék csütörtökön kihirdetett első fokú ítéletében a lányt több ember sérelmére elkövetett, emberölés kísérletében bűnösnek mondta ki, és 4 évre elrendelte javítóintézeti nevelését. A vádlott legkorábban 2 év letöltése után bocsátható el ideiglenesen az intézetből. Az ítélet fellebbezések hiányában jogerős. A témáról hétfői híradónkban bővebben is hallhatnak. Köztisztasági feladatok ellátása, rendelők támogatása és a lakossági félóra témái. Sok más mellett erről is beszélt stúdiónkban dr. Csáki András. A város polgármestere az ülés döntéseit véleményezte közérdekű magazinunkban, amit ma a híradó után teljes egészében meg is tekinthetnek. Az év első ülését tartotta meg a képviselőtestület. Most már hagyományosan a város polgármestere stúdiónkban mondta el véleményét a döntésekről. Természetesen szó volt a lakossági félóráról is, ahol több téma is felmerült. Voltak, akik szóba hozták, hogy a közelmúltban bírósági ítélet született más településen, a Olaf
jelentés kapcsán az úgynevezett Elios beruházás, ugye ez a közvilágítási beruházás kapcsán, és azt kérdezték, hogy mikor hozzuk nyilvánosságra az ezzel kapcsolatos dokumentumokat. Én amikor véget ért a testületülésnek, akkor rákérdeztem, hogy hogy állunk ezzel az egésszel, akkor a korábbi vezetés a szerződés aláírásakor egy titoktartási kötelezettséget vállalt, illetve abban az van, hogy nem lehet nyilvánosságra hozni. Jogászoknak kell megvizsgálni, hogy ez a bírósági ítélet, ha bár Magyarországon nem precedens jogér, hanem minden egyes esetben külön bírósági ítélet kell, hogy mennyiben érint minket, nyilvánosságra lehet hoznia vagy sem. Meglátjuk ennek fényében, hogyha lehet, akkor természetesen nyilvánosságra fogjuk hozni. Tárgyaltak a képviselők a köztisztasági feladatok ellátásáról is. Több közterület, utca is bekerült a szolgáltatási körbe. A másik döntés viszont a korábban vállalt szolgáltatási díj emeléséről szólt. Amit én, mint előterjesztő, sem korábban, sem most nem támogattam, hisz magában a szerződésben, és akkor most pontosan hagy idézzem, az szerepel, hogy a 2018. év és az azt követő évekre az éves vállalási ár megállapításakor a mindenkori ágazati infláció mértékéhez képest vállalkozó 100%-os árkedvezményt biztosít, ennek megfelelően a szerződéses összeg a következő években sem változik. Tehát ő ezt vállalta, nyilvánvalóan az, hogy ő nyerte el annak idején ezt a tendert, ebben szerepet játszott ez a pont is. Én ennek kapcsán úgy gondolom, hogy utólagosan emelni nem korrekt a többi vállalkozóval szemben sem. Illetve amikor szerződést köt valaki, kockázatot is vállal, mondta a polgármester. Végül a testület 5%-os emelést hagyott jóvá. A polgármester arról is beszélt, most már elindul rendszeres fóruma is. Legközelebb január 29-én 18 órától a kaszinóban várja a polgármesteri beszámolóra az érdeklődőket. Köszönöm szépen, én köszönöm. Pedagógusokat és szülőket várt ma szakmai napra a Szentkereszt Katolikus Általános Iskola és Óvoda. A résztvevők előadást hallhattak az autizmus spektrum zavarról, az okos eszközök használatáról, és arról is, mit tehetnek a pedagógusok és szülők az okos eszközök okozta függőség elkerüléséért. A nevelés oktatás során egyre több probléma jön elő, amit a pedagógusoknak orvosolni kell. Nagyon jó gyakorlatok vannak, és remek alkalom egy szakmai találkozó arra, hogy mindezt egymással is megosszák, fogalmazott a Szentkereszt Katolikus Általános Iskola és Óvoda vezetője. Ez a konferencia pedig, ahogy Sági Anikó fogalmazott, hivatástisztázó is. Oda kell figyelniük a társadalom és a korszak változásaira, mert ez előhozza a gyermekanyag változását is, mondta az intézményvezető. Úgy érzem, hogy mi pedagógusok, mi most csak nyomon követjük a gyerekeket, hiszen a gyerekek sokkal nyitottabbak az újdonságok iránt, és ezért sokkal sérülékenyebbek is. Tehát mi utána megyünk a dolgoknak, megpróbáljuk orvosolni azt, illetve segíteni a szülőknek, hogy hogyan lehetnek partnerek ebben, hogy majdan egy életerős, tudásban gazdag gyerek álljon előttük. Okos eszközök, azok használata és hatása, ez volt az egyik kiemelt téma a mai napon. Természetesen nem véletlenül, hiszen nagyban meghatározzák ezek az eszközök a gyerekek életét, és már nagyon kicsi korban is. Az élet diktálta ezeket a témákat, nagyon hosszú ideje a pályán vagyunk, látjuk a nehézségeket, amivel a szülők küszködnek, és az elmúlt években különösen megfogalmazódott bennem, hogy baj lesz ebből. A gyerekek mindig a képernyő előtt ülnek. Kicsi gyermek kezébe telefont látok, úgy lapozgat, nagyon otthon van mindenféle szerkezetével, és látom, hogy nem beszélgetnek. Nagymama ül a padon, gyermek mellette, nem hallok szót, de a gyerek pörgeti a telefon. 2 éves. Akkor gondoltam először, hogy valamikor most vészharangot kell húzni. Óvodások szüleit várták, de nagyobb testvéren keresztül már érintettek lehetnek a családok. Persze az óvodapedagógusokat is szerették volna megszólítani, elmondani, tudni kell kikapcsolni ezeket az eszközöket. Borzasztó nagy a mozgó, villogó, színes képek vonzereje. A gyermek rengeteg mindent készen kap, elfelejt gondolkodni. Hol lesz a probléma megoldó gondolkodás? Ott, ahol a gyerek kinn az udvaron futkározik, játszik, fára mászik, megold helyzeteket, összeeszkábál magának játékot. Hát hol vagyunk ettől? Bocsánat, rosszul fog hangzani, nem szabad szobanövényeket nevelnünk. Mozgó, futkározó, élő, eleven gyerekeket kell, és az minden téren fejleszt. Nem csak erről a témáról, az autizmus spektrumzavarról is hallhattak előadást a résztvevők a mai szakmai napon.
Ha igazán meg akarunk gyógyulni, a népi gyógyászat felé kell fordulnunk, mondta tegnapi előadásában Géci Gábor a Kossuth Művelődési Központ kamaratermében. A fizikai tünetek mindig a lélek sérülésének nyomai. A lelket kell meggyógyítani, majd a tüneteket enyhíteni, hangzott el az előadáson. Túl sok választásunk nincs, előbb-utóbb újra nyitnunk kell a népi gyógyítás felé, fogalmazott Géci Gábor, fizikus pedagógus, aki a kamarateremben tartott tegnap előadást. Tehát ténylegesen meg akarnak oldani egy problémát, nem csak időlegesen és ideiglenesen, akkor nincs más választás. Tehát a hagyományos módszerek, a kenés, az inazás, a piócázás, a többiek, amik ezer évek óta működnek, és ugyanolyan jól működnek. És azért ez egy elég feltűnő jelenség, hogy egyre többet fordítunk az egészségügyre, és egyre betegebbek az emberek. Azért ezen el kéne gondolkodni. A betegségeket nem csak a test tünetei által kell vizsgálni, figyelembe kell venni a lelket is, hangsúlyozta Géci Gábor. Ahhoz, hogy egy betegség létrejöjjön, 5 dolognak kell együtt állnia, mondta az előadó. Ami a lényege, hogy az 5. törvény az, hogy nem tudok senkivel beszélni róla. Tehát a ki nem mondott szó, belém szorul a szó, és erre régen is voltak módszerek. Tehát azóta terjedtek így el a betegségek, amióta megszűntek a kispadok. Tehát látványosan, amióta nincsenek közösségi terek, nincsenek valódi közösségek, azóta szaporodtak így el a betegségek. És ezt meg lehet kerülni, tehát régen is voltak kerülő módszerek, tehát nem mindenki küldte el az anyósát oda, ahova való, hanem a szélbe kiáltás. Tehát kiment egy dombtetőre, az kikiabálta magából a bánatát. Géci Gábor kitért arra is, a vérnyomásmérő és a vérnyomás csökkentő gyógyszer feltalálása előtt is voltak magas vérnyomásos problémák. Most gyógyszert írnak fel erre a betegségre, és ekkor elindul egy ördögi kör, fogalmazott az előadó. Az emberek beszedik a gyógyszert, igaz, hogy kevesebb lesz a vérnyomásuk, de más szerveik károsodnak, mondta. Minden betegségre van népi gyógyászati megoldás, hangsúlyozta az előadó. A Magyar Kultúra Napja tiszteletére ünnepi hangversenyt rendeztek az Erkel Ferenc Zeneiskolában. A zeneszerető pedagógusok és diákok közösen, de külön-külön is adtak műsort a hangversenyteremben. A ceglédi Erkel Ferenc Alapfokú Művészetoktatási Intézményben is fontosnak tartották, hogy méltóképp tisztelegjenek a Magyar Kultúra Napja előtt, mondta Solymosi Sebestyén, az intézmény igazgató helyettese. Több okból is, mert hát Magyar Zeneoktatási Intézmény vagyunk, úgyhogy ez természetes, hogy megemlékezünk mi is a Magyar Kultúra Napjáról, illetve nekünk még különös indokunk is megvan ehhez, hiszen a himnusz zeneszerzője, az iskolánk névadója Erkel Ferenc. A pedagógusok már hetek óta készültek erre a napra, de nem csak ők, a diákok is nagyon lelkesek. Egy színes műsort sikerült összeállítanunk magyar szerzők műveiből, illetve magyar kötődésű szerzők műveiből, hiszen Johannes Brahms ugye magyar ihletési műveket is írt, úgyhogy ő is bekerült a műsorba, aki nem magyar, de magyar kötődésű zenét írt. Minden egyéb kísérletünk ellenére alapvetően Bartók Béla népdal feldolgozásai vannak túlsúlyban, de ennek mi nagyon örülünk, hiszen Bartókra is nagyon büszkék vagyunk. A diákok szívesen tanulják meg a különböző darabokat. Arra mindig fokozottan figyelnek, hogy a gyerekek személyiségéhez is passzoljanak a művek, hangsúlyozta a zenepedagógus. Igyekszünk olyan darabokat is választani, természetesen, ami hozzájuk közel áll. Tehát Bartók is írt olyan sorozatot, ami gyermekeknek szánt, ez is a címe, a gyermekeknek, a Mikora Kozmosz, az szintén egy pedagógiai alapmű. Na, az már egy kicsit többet kíván a gyerektől szellemileg is, úgyhogy azt mondhatjuk, hogy sikerült a műsornak olyan részét is kiválasztani a gyermekek számára, és teljesen hát, szívesen játszható és hallgatható. Volt, aki egyedül ült a zongorához, de akadtak olyanok is, akik négykezes darabot játszottak, de a zenepedagógusok is közreműködtek az ünnepi hangversenyen. Városunkban a Magyar Kultúra Napja alkalmából holnap is tartanak ünnepséget, amelyről természetesen hétfői híradónkban be is számolunk. Ezek voltak friss híreink, friss híradóval legközelebb hétfőn jelentkezünk, addig is nagyon szép hétvégét, viszontlátásra!